Így fog kinézni a megújult Tolna megyei szakképzési centrum Hunyadi Mátyás vendéglátó és turisztikai technikum és szakképzőiskola 2022-ben. Az intézményt 2017-ben egy csőtörés következtében be kellett zárni, hiszen az átázott falak életveszélyessé váltak. Ekkor költöztek át 500 diákkal a Pécsi Tudományegyetem szekszárdi főiskolájának E épületébe, ami akkor már a város tulajdonában lévő ingatlan volt. Az iskola épületét nem csak megmentik és felújítják ezzel a projekttel, de kibővítik és modernizálják is azt. Maga csak az épület szerkezet marad meg eredeti formájában, és a belső terek kiosztása is megváltozik. Miután megváltozik a belső tér kiosztás, és a belső funkciók is változnak, ezért volt szükséges az, hogy azért valamely bővülés is meglegyen. A beruházás közel 1,5 milliárd forint állami támogatásból valósul meg, amit a Technológiai és Innovációs Központ biztosít egyedi miniszteri döntés alapján. Ács Rezső polgármester elmondta, hogy bár 21. századi infrastruktúrát képvisel majd az épület, nem old meg minden problémát, így a kivitelezés befejezése után egyéb fejlesztésekbe szeretnének kezdeni. A következő nagy elképzelésünk az lenne, hogy a tornateremet is megépüljön, vagy tornateremet is építsünk, hiszen azon kevés intézmény közé tartozik a vendéglátó, ahol megfelelő szintű tornaterem nincsen, így gyerekek most átjárnak a sportcsarnokba, és ha a sportcsarnok felújítása is el fog kezdődni, akkor komoly gonddal küzdünk majd, hogy hol legyenek a testnevelési órák. A területet a napokban adták át a szekszárdi kivitelezőnek, akinek 400 napja van a projekt megvalósítására. Várhatóan 1-1,5 éven belül visszaköltözhet az iskola régi, ám jelentősen megújult helyére.